Újra itt vagyunk, sziasztok! Sziasztok! Most egy kicsit speciálisabb ez a bemutató olyan téren, hogy ezt a készletet nem én kaptam, hanem ezt Csabi húzta be nagyon jó áron, összerakta Nagyon jó otthon, áron. még korábban, de úgy gondoltuk, hogy ilyen bemutatót is tartunk, mert érdemes, tehát van ennek a készletnek bőven funkciója. Az van benne bőven, igen, ellátták. Igen. Rengeteg. Ez egy Érdekes Mold King funkcióval. készlet, Mold King. Itt tudunk puskázni, 17058-as a termékkódja, több helyen is rajta van. Igen, És egyébként megjelent ez pár egy, helyen. én meg onnan is puskázok, mert előkerestem az infókat, mert ezt eredeti doboz nélkül vásároltam. Ez simán zacskóban jött, igen. 997 darabos elméletileg, tehát kis hiány 1000. És ez egy, ahogy látjátok, ez egy mobil daru Így van. lenne lényegében. Hát ez már igazából ez egy technik készlet. Hát ez teljességgel abszolút. De amúgy ez a maga, tehát a funkciókban is látszik, hogy azért ez egy... Igen. Nem azt mondom, hogy nagyon komoly, hogy nehéz építés. Nem de RC, nem motorizált, nem, ez de abszolút nem, mechanikus ezt nem is- funkciók vannak. Ez csak bőven mechanikusan benne. adta ki, nem is láttam hozzá motorizált funkciót. Nyilván, hogyha valaki nagyon benne van a mock tervezésben, akkor az biztos meg tudná oldani, de alapvetően, ha jól tudom, ezt a Mold King csak így mechanikus módon adta ki, ilyen manuális módon. Tehát Igen. ez nincs elektromos formában. És akkor itt igazából te vagy ennek a mestere, szakja, mert ugye te vagy úgy, hogy át is adom úgy jobban részben a szót, hogy mit érdemes róla tudni, Hát, milyen hát, volt az építés, milyen nem funkciók vannak benne. Nem egy túl nagy készlet, tehát vagy már mint 43 méretre, centi. 43 centi, szerintem teljesen Most hogy ez a 43 centi, Normál meg körülbelül méret. ennyi egy 30 centis vonalzó, az lehet, hogy már akkor ki van húzva. Igen, valószínűleg nem ebben a méretben 43 centi. Igen. Ugye hát több helyen is rengeteg fogaskerék van amúgy benne, majd nem tudom, szerintem küldtem át fotókat, majd Fel vannak töltve, majd majd Zoli itt azokat- vagy ti fotókat is láttok róla. be Igen. tudja vágni. Mindenfele mozog amúgy, kezdjük úgy, hogy ugye hátul található a kormányzás, az első két tengely forog, amúgy tök jól, igazából, amúgy, tehát amúgy szerintem tök király, Igen. vicces ez a De jó. kormányzás megoldás, és akkor, hogy milyen funkciók is vannak, kezdjük azzal, ugye két oldal található, le lehet talpalni a kis szerzeményünket, ugye, ezt a tengelyt forgatva, itt ugye fogaskerekeken meg csigán keresztül lerakja a 4 talpát, és Itt van akkor, kettő, meg hátul van. igen, itt van 2, meg itt van 2 talp, és akkor utána jönnek azok a részek, hogy fel tudjuk emelni neki a gémet, Igen. ugye, Szépen emelkedik. szépen, hát igen, ez ilyen, Mivel nem RC-nek Mivel nem hatású, RC, hanem- ezért jó, egy kicsit billegköztem, mert ugye hát igen, ezt majd el is mondom mindjárt, hogy van egy kis, egyetlen kicsi hiányosság hát van az lassabban egésznek. lehet azért így manuálisan felemelni, de egyébként működik. Szépen fel tudjuk emelni így a gémet. Ugye itt van benne egy ilyen mechanikus Igen, ez szépen csúszik ki munkahenger, belőle. igen, alulról forgatja meg a tengelyt, és akkor úgy csúszik ki. Aztán ugye ki tudjuk hajtani magát a gémet, csak ugye oda kell figyelni, hogy engedjünk ki elég kábelhozt, hogy így mondjam, ugye? Igen. Ez is amúgy itt láthatjátok hátul majd látjátok fotón, hátul egy tengelyen forog, van egy ilyen biztosítás benne, ugye? Ne csúszson vissza. És ezt neked kellett föltekerni? Igen. Nem gond. Jó, hát És akkor a megoldható. gémet az teljesen, ugye, itt is található egy ilyen kis tök jó megoldás, ugye, biztosításként, hogy ne csúszson vissza. És hát azért elég jól ki lehet tolni a gémet, ugye azt látjátok, hogy... És azt hiszem, hogy még lehetne még magasabbra emelni, de Hát. már akkor nagyon instabil lesz. Igen, így is. Egyetlen, amit én hiányolok a setből, ugye hátra egy ellensúly. Azt valamit tehettek volna, mert ugye mindemellett ez a Daru-nak a gémje még ugye körbe is forgatható 360-ban. Tehát Igen, amúgy viszont így billeg. igen. Ugye ez egy hatalmas tengely körül forog a közepén. Ide egy ellensúly darabot valamit rakhattak volna, ami kimaradt ugyan, viszont amúgy képes emelni is, tehát Tehát, hogy és elrakaszthatsz dolgokat. igen, hát ez is ki lett próbálva. Dohányzó asztalról lefele, úgyhogy elég hosszú is a kötél. Hát látod, azért van rá fűzve. Igen, bőven van még itt mit kicsavarni, úgyhogy hogyha volna egy kis ellensúlyt ezen az oldalon, akkor Viszont, hogyha akasztasz rá, akkor még inkább húzza. igen,
Igen. Ennek Szóval azért köszönhetően. eléggé le lehet engedni. Majdnem a talaig. Még mindig van. Tehát mindig van. Tehát még mindig tudnám itt majdnem a végtelenség. Le tudjátok a talaig igen, engedni. le lehet simán, tehát, és még mindig van rajta, úgyhogy... És akkor igazából a vissza az hasonló. Hát a vissza az... Vissza megint fél órán keresztül. Igen, hát... Húzod. Igen, itt, hát igen, ez ennyi a hátránya, viszont ez megint egy olyan, hogy igazából amúgy akár ilyen polcra valónak, de akár még egy... Némi játszhatósági faktor is van azért benne, mert széthullani ez se hullik szét, attól függetlenül, hogy kevésbé stabil a teteje. Hát, amúgy alapvetően maga a tengely, ami körül forog, amúgy az tök stabilan tartja, csak az, hogy előre bukik. Hát ennyi. De hát ugye ez... De maga a váz is stabil. Igen, teljesen. És Amin akkor az itt ezt a egész biztosítót elforgatva, szépen vissza. ugye tök jól meg van csinálva, Gyorsan igen. visszamegy. És akkor még itt ezt szépen fel tudjuk, aztán pedig leengedjük ezt a Game list. Teljesen. gémet, Hát igen. ami amúgy felül oda a sofőrfülke, vagy akárminek a tetején található. Van két kis igen. rész, ami kiemelkedik, és akkor ide közben. Arra tud ráülni teljesen. Pont oda pattan. És akkor megint ugyanúgy, akkor a talpakat is vissza lehet húzni, és akkor már a kerekeken nyugszik az egész. Igen, esetleg, hogyha mondjuk a talpalást, a másikat mondjuk lehet, hogy előre tették volna, akkor is stabilabb volna egy picivel. Vagy még oda is raktak volna. Ha még oda is raktak volna, bár azt gondolom amúgy, hogy nem biztos, hogy már elfért volna, bár... Hát, ez most megint csak éppen a szerkezeti tervezése ennek. Igen. Úgyhogy, mint látjátok, egy tök jó kis készlet, egy tök jó kis stabil készlet. Igen, ez is amúgy... Ahogy így tekerészted itt a dolgokat, és így nézem benne a fogaskerekeket, hogy nem akadnak, szépen mozognak. De mondjuk Molking, tehát igen, a Molking az nagyon jó minőség, az Gobrix-es elemekkel dolgoznak. Nem is emlékszek, hogy gond lett volna ezzel a készlettel építeni, mert nem most építettem, de nem emlékszek, hogy gond lett volna ilyen alkatrész problémák, hogy nehezen ment volna össze, vagy hiányos lett volna, vagy valami. A fogaskerekek azok nagyon, nagyon simán járnak, úgyhogy... Bele lehet nézni, hogy nincs a vezetőfülkének hátulja. Hát igen, az nincs annyira... Van egy kormány benne konkrétan, két ülés. Igen, mint mondtad is, ez csak egy majdnem 1000 darabos készlet, igen. Tehát itt inkább magára erre a technik részre, vagyis hát erre a technikai részre mentek rá, igen. És szerintem azt amúgy nagyon jól kivitelezték, főleg egy ilyen áru készlethez képest, hogy azért bőven van benne funkció, tehát azért ez a... kettő, három forog, letalpal, körbe, ide, irányítani lehet, kormányozni. Hát legalább egy 4-5. Igen. Különféle funkció van benne. És mondtad az árat, már egyébként egész kevés példány gyűjthető belőle, ahogy én néztem ilyen shopokból, tehát kifutóbb készlet. Viszont hogyha van, akkor olyan 15-20 ezer forint között mozognak. Ez majdnem 1000 darabos, több funkcióval ellátott készlet. Még arra is azt mondom, hogy igazából még egy 20 000 forint környékén, hogyha 20 forintra jön ki darabja, szóval az alkatrész darabja, és azért tényleg nem csak egy olyan, hogy oda teszed és ott van, hanem azért lehet vele játszani is bőven. Persze, tök jó. Úgyhogy tök jó, közül elhoztad. Hát igazán nincs, hogy ezt mindenképpen be tudtuk mutatni ezt mindenképpen is. Be akartam mutatni, mert érdekes készlet, alternatív készlet, egy jó gyártónak a készlete, igen, és magának a készletnek a funkciói is rendben vannak. Hát most a kisebb stabilitási problémáktól eltekintve, tehát a legnagyobb problémának ezt tudjuk felhozni, hogy túl billegős, tehát még lehetett volna egy kicsit ellensúly akár a hátsó részbe, ugye itt van egy üresebb, vagy akár ide oldal, vagy a legesleg hátuljára idom elé lehetett volna még egy kis ellensúlyt berakni, de nem, mondjuk ezt nem arra tervezték, hogy most itt 5-10 kilókat felemelje vele, tehát ez arra van kitalálva, hogy játsszál vele. Leszakítani a részeket igen. Nem szakítja hát alapvetően azért súlya van ennek a game résznek is, mert azért ugye ez végig, tehát ez nem csak itt ennek is, ennek a résznek is van. Úgyhogy tök jó. Úgyhogy konklúzió, a Molking még mindig egy tök jó megbízható, és ez egy régebbi készletük, azért is kifutó. Igen. És, nem nagyon találtam már most sehol. És ennek ellenére teljesen jó, itt van egy kis matrica. Matricás volt, ugye? Igen, ez matricás. Itt belecsempészték azért a nem túl sok mold feliratot. Igen. Az elején nincs kiírva, hogy Molking, de van néhány matrica, megadja magának a termékkód. Hát figyelj, azt mondom, hogy erre kellett amúgy valamennyi. Hát van, ezek a biztonsági sávok vannak igazából rá, hogy vigyázzál, ne menj közel. Hát meg azért csak puritán lenne, hogyha nem lenne rajta, lennének rajta ezek a feliratok.
De ugye ennek nagyon más szint se tudnak adni, mert hát ugye ez a sárga szín, ez jól áll neki, ez a fekete, meg általában ugye nagy százalékuk hasonló színű. Úgyhogy írjatok meg kommentben, hogy nektek hogy tetszik ez a készlet, nektek van-e hasonló technikkészletetek, ami mondjuk nem RC, de vannak benne funkcióik, raktatok ezt már Moltkin készletet, és hogyha ilyen, akkor milyenek a tapasztalatok, iratkozzatok fel a csatornára, hogyha úgy gondoljátok, hogy megérdemeljük és tetszik a tartalmunk, lövjetek a videóra egy lájkot, de még egyszer köszönjük neked, Csabi, hogy elhoztad, és lesz még ilyen bemutató majd a jövőben. Meg olyan készleteket is szeretnék majd bemutatni, ezt megbeszéltem Csabival, amiket nem én kapok partnertől, hanem Csabinak is van még raktárom, van pár, és akkor azokat is hasonló módon, hogy kibontjuk, Csabi összerakja, elhozza, stb. Azokat is bemutatjuk. Úgyhogy higgyetek el, hogy bőven lesz tartalom, csak győzem szerkeszteni utána. Úgyhogy köszönjük, hogy velünk tartottatok. Mi elköszönünk a következő bemutatóig, úgyhogy térjetek majd vissza, vigyázzatok magatokra. Sziasztok! Sziasztok!